Hát mindenkinek sziasztok, srácok, sziasztok. Elkezdődött a következő update, vagy egy sima kis frissítés a játékba, úgyhogy mindenki, aki nézi ezt a videót, az frissítse le, azt térjen vissza a videóhoz, hogyha nem akar lemaradni erről a videóról. Mindjárt letöltöm, mint látjátok, hogy azért költölgeztem, hogy ilyen jól megy. Mint látjuk, 5 másodperc van hátra. Akkor nem sok. Na, még 2 másodperc, vagy 3. Jó. Szóval mindjárt megvan, és ha megvan, akkor mindjárt lépek be. Na. New Istanbul Mini-Sons. 1 perce. Akkor azért kellett frissíteni a játékot. Nem tudom, hogy lesz-e új kép, úgyhogy azért megpróbálok belépni. Ott történt valami. Láttam, mint egy másodpercre a kezdő skin képernyője lett volna ott. Mindegy, megnézzük, hogy milyen lesz most a betöltő képernyő. Ugyanaz, de nem baj. Megnézzük. És rátok mostantól, egyébként ha ezt a videót nézitek, akkor, mert lehet, hogy nem láttátok a kis short videót, aki be akar engem friendelni, az csak Xboxon tud, de telefonon is be tudnak friendelni, más a nevem, illetve ugyanaz csatornanév, és a másik meg csak sima. Az egyik oda van írva, hogy kode, a másikhoz nincs, hogy sima. Ez nem azt jelenti, hogy nem fogok többet telefonon videózni. Kitettem egy quizt, szavazzatok. És majd én eldöntöm, melyik a több százalék. Azt várom, mondjuk, hogy ilyen 4-en megszavazzátok. És ha meg is szavazzátok 4-en, akkor az is lesz. De ha döntetlen, akkor még tovább is várunk. De addig lesznek videók. Mindjárt megvan. Hamarosan, srácok és lányok, elérjük a 200 feliratkozót, úgyhogy húzzunk bele. Már nem kell sok. És hamarabb szeretném elérni, úgyhogy hajrá. Ez rajtatok múlik. Már nem kell sok, úgyhogy hajrá. Meg jó lenne, ha az 1000-et is elérnénk, mert azért még jobb lenne. Nem tudom, de szerintem valamelyik héten most lesz egy élő, csinálok csak is nektek egy élőt. Na szóval itt vagyunk, és mindjárt megmutatom, vagy lehet, hogy most nincs befrendelve, mert nem frendeltem be. Nem, a Stumble Pass az ugyanaz. Minden ugyanaz. Akkor mi változott? Mindegy, sima, csak mindjárt beírom nektek, csak ennyit kell nektek beírni. Itt van ez. És majd megkapom az Xbox-ra, és ott fogok majd játszani. Jó. Szóval csak azt tud velem játszani Xboxon, aki Xboxon is játszik. Valamiért, aki telefonon játszik, azt nem engedi.
nem engedi, hogy játszak vele, úgyhogy átmegyek Xbox-ra. Úgyhogy úgy frendeljetek be. Mert be tudtok frendelni egyébként is a telefonról játszotok, csak nem tudtok játszani úgy. Még normál gémet se. És akkor nem is tudom, hogy mit akarna a játék, mert most még mindig megy. Talán ez? Nem. Ugyanezek voltak eddig is. Na, megvan az a skin. Vagy eddig nem volt meg. Vagy eddig meg volt. Mindegy, ugyanaz szinte. Akkor nem tudom, mi jött be, srácok. És lányok. Ha ti tudtok valamit, akkor írjátok kommentbe, hogy mégis mi van, mert nem látok semmit, ami bejött volna. Igen, itt van az Xbox Open. Most nem megyek be ide. Hát akkor nem is tudom, mi legyen. Menjünk egy kört, mit kapok, mert ha nem, hát nem tudom, mennyit kapok érte. Itt vannak. Ezt már láthattátok, ezt is szerintem. Aztán még ezt nem láthattátok, mondjuk ezzel nem is akarok menni. Gondolom, ha tudjátok a hangomból, hogy én fiú vagyok. No, ez a házikó. House. Rákúr. Az meg semmit se ír ki. Egyébként kiírná. Na. Még van 3 perc. Nem tudom, hogy mit csináljunk. De mondjuk szeretem, ha egy videó 10 perces. Hát akkor nem is tudom, ezt egyébként szívesen megvenném. Mindegy. Érjük el az 1000-et. Hunter direkt be van írva. És most kipróbáljuk. Talán ezt egyébként lerövidítem nektek. Ezt nektek nem kell végignézni. Na, itt vagyunk. És megnézzük, hogy a Hunter kóddal mi jön. Ha nem jön, mondjuk egy nem is skin jött, átmegyünk az NGT-re, megpróbáljuk azt. Már ha NGT-t még lehet-e? NGT-ket-e? Gödje már be. Kösz. NGT. No. Nem. Nem gömet kérek egyébként tőled, Hunter. Majd ha 1000-et küldösz, majd akkor. Már csak 1 perc. Addig most tudom. Megnézzük a pályáimat. Na. Hát most már nem bírom ki. Hát akkor ennyi is lett volna az videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztek ezt a videót. Iratkozzatok felfele. És ne felejtsétek el megnyomni a kis csengőt, hogy értesüljetek a legújabb videókról is. További szép napot!